Sziasztok, újra itt vagyunk, csak most itt eljött a második rész már, hogy Bendikem csak 10 percet tudott felvenni, de innen folytatjuk egy kis késéssel. Most Daxet éppen most nagyon betámadták, valószínűleg mindjárt megdöglik, és utána én következek. No, vajon mi? Lengyel? Azt mondod? Szerintem olasz. Ma tudtam, hogy olasz. Látszik a nevén, hogy olasz. 6. Vagy nem. Miért? Hát most már eljöttünk a második részhez, mert hogy már túlépte a 10 percet, és Balást azt nagyon legyalázták. Józsi a szőke cigány. Azt mondod? Hát pont nem. A kis Ernő az izé volt. A kis Ernőt azt kivégezték. Ah. Ja. Nimrod. Erre még emlékszem. Ne. Csodálkozol? De azért ott már kicsit fejlettebb emberek vannak. Na fogadjunk, most tudtam. Megyeszékhely nagyobb. Szombathely. Most szétgyalázom ezt a... Somogy akkor is az enyém lesz. Na pont nem. Csá. Ketten maradtunk. Lehet, hogy majd lesz Minecraft végigjátszás, vagy Minecraft végigjátszás. Hát, ja, hülye vagyok, Minecraft végigjátszás. Minecraft Survivor Island, vagy Skyblock, de lehet, hogy GTA San Andreasról is végigjátszás. De hát, hogyha küldtök be valami játékot, akkor arról is csináltunk videót, meg ilyenek.
Hát, meghaltam. Hát, elfoglalták, vesztettem. Legyőzött minket a bot. Itt a videó véget is jön. Sziasztok!